Jó estét kívánok, kedves nézőink, köszöntöm Önöket. Híradónk után magazinműsorunkat láthatják. Képviselőtestületi ülés zajlott szerdán a Városházán. Mai magazinunkban elsőként erről számolom be Önöknek. Hatékonyan dolgozott a képviselőtestület, ugyanis 52 napirendi pontot sikerült másfél óra alatt megtárgyalni az április 29-i testületi ülésen. A testületi ülés első fele az ajkai önkormányzati társaságoknak a mérlegbeszámolóiról, illetve az üzleti terveiről szólt. Hogyan értékelné ezeket? 12 darab Kft.-nek a munkáját, beszámolóját, üzleti tervét és részben az igazgató uraknak a prémiumát tárgyaltuk. A 12 Kft.-vel természetesen különböző mértékben tulajdonos az önkormányzat a 24%-tól a 100%-os tulajdonig. Azt mondhatjuk, hogy alapvetően, ha összességében beszélünk ezekről a gazdasági társaságokról, akkor elmondhatjuk, hogy megfelelően gazdálkodnak. Ez sajnos nem jelenti azt, hogy nem voltak köztük veszteségek se. Én azt gondolom, hogy három Kft.-nk van, amelyik jelentősebb veszteséget szerzett a 2014 éves gazdálkodása során. Én azt gondolom, nem érdemes a részletekbe belemenni, mert mindegyiknél más-más oka van. Például a Kristályfürdőnél ugye köztudott, hogy ugye önmagában egy fürdő se tud rentabilisan működni, csak önkormányzati támogatással, tehát ott az az oka. Az Avar Kft.-nél ott a rezsicsökkentés miatt és a fix hatósági árak miatt nyilvánvalóan állami kompenzációra kerül sor, amire pályázni kell, és amennyiben ez nem realizálódik, vagy nem megfelelő mértékben realizálódik, akkor ott nyilván veszteség keletkezett. A Nagy-Tóberek Kft.-nél ez a három ilyen veszteséges Kft.-nk van, ott pedig akkor nem keletkezik veszteség, ha megfelelő számú és nagyságú telket el tud adni a Kft., ez ugye nem sikerült, ezért lett veszteséges, tehát ennél mélyebben nem belemenve azt gondolom, itt azért annyi teendő van, hogy ezt átvizsgáljuk, hogy mit tud tenni itt az önkormányzat annak érdekében, hogy ez csökkenjen, illetve ez megfelelően kezelve legyen, és legalább ilyen fontos, hogy a jól működő, pozitív eredményt hozó Kft.-nél pedig mi a teendő, hogy ez a továbbiakban is így maradjon. Melyek azok a társaságok, amelyek kiemelten pozitív eredménnyel zártak? Hát az összes többi társaság pozitív eredménnyel zárt a három felsorolt Kft.-n kívül, illetve van olyan, amelyik minimális 300-es veszteséggel. A Sport Kft.-jeink is jól teljesítettek, 3-5 millió forintos nyereséget hoztak, ugyancsak jól teljesített a Primér Kft., aztán sorolhatnám még az Ajka Öko Kft.-t, az Ajka Öko Kft. Városüzemeltetési és vagyonkezelési Kft. Az egyik legjobban teljesítő Kft., és ugye itt el kell mondani, hogy az elmúlt évtől már az önkormányzat is belépett ugye az osztalékfizetési rendszerbe, a szindikátusi szerződésnek megfelelően, tehát itt már ennek a gazdálkodásnak már közvetlen is érzi az önkormányzat a szerepét. Hogy alakult az önkormányzat 2014. évi összevont mérlegbeszámolója, illetve az árszámadása? Én úgy gondolom, megfelelően alakult. Végül is a betervezett feladatainknak a nagy részét azt sikerült elvégezni, és most engedjék meg, hogy egy pár számot azért elmondjak, hogy nagyságrendileg mégis mit végzett az önkormányzat. Tehát az önkormányzat 2014 évi bevételeinek a száma az 5 milliárd 416 millió forint, tehát a betervezett összegnek a 89%-át sikerült realizálnunk. A vagyonunk
az 33 milliárd 115 millió forint, tehát megfelelő szinten van, és akkor még egy pár számot hadd mondjak, hozzá mindig nagyon közel áll a civil sport kulturális egyesületeknek a támogatása, amire 180 millió forintot tudtunk az elmúlt évben költeni. A beruházásainkra 244 milliót, ez csak 33%, de itt egy folyamatban levő stadionépítési program, ami 400 millió forint még nem indult be, és ezért van ez a lemaradás. A felújításra 95 millió forintot, és a felhalmozásra pedig 129 millió forintot sikerült költenünk. És még egy számot hadd mondjak, ami ugye nagy mértékben lehetővé teszi, hogy ezeket a támogatásokat eszközöljük, mégpedig a helyi adók, amelyek az elmúlt évben 2 milliárd 170 millió forintot tettek ki. Ez a tervezetnek a 95%-a, úgyhogy én azt gondolom, hogy azzal, hogy elfogadtuk, és azzal, hogy ilyen számokkal fogadtuk el a mérlegbeszámolót, és azzal, hogy az ellenzék is tartózkodását fejezte ki, nemmel szavazott, én azt gondolom, bátran mondhatjuk, hogy megfelelően gazdálkodtunk az elmúlt évben. Hogyan szavaztak az önkormányzati társaságok mérlegbeszámolói kapcsán? Hát igazából itt ketté választottuk a dolgokat, ugye, mert az önkormányzatnak a társaságai gyakorlatilag az egyik fel az üzleti életből él, a másik meg kvázi közfeladatot, vagy pedig olyan feladatot lát el, ami megosztott, tehát közfeladat és üzleti életet ölel át. Úgy gondoljuk, hogy kicsit nem teljesen egyetértve Pálkai képviselőtársammal, tehát annyira kiemelkedő eredményt nem értek el az üzleti életben tevékenykedő KFT-ink, de hál' Istennek nem fordult a mérlegük negatívba, tehát ez már azért üdvözölendő, és úgy gondoljuk, hogy a mostani gazdasági helyzetben ezek talán még magasabb mértéket fognak megütni, a jövőre nézve remélhetőleg ebből esetleg az önkormányzatnak még plusz bevétele is származhat. A KFT-knek a másik része, amelyek igazából veszteségesek vagy nullszaldó felé közelítettek, ott pedig úgy gondoljuk, hogy nem kell olyan hatékony a társaságoknak a működése, és nem kell olyan átgondoltan működtetik őket, tehát azért szavaztunk nemmel ezen társaságok kapcsán, mert véleményünk szerint most már évek óta nem nagyon történik ezeknél a társaságoknál előbbelépés, és nem is tudjuk, hogy nem látjuk ennek a végét, hogy mikor fog ez megváltozni. Itt megemlíteném például a Nagy-Tóberek Kft-t, ahol december 15-ig egy 300 millió forintos kötelezettséget kell kifizetni a társaságnak, és erre nem látjuk a fedezetet. Itt valószínűleg majd az önkormányzatnak valamiféle egyességre kell jutni a hitelezőkkel, vagy pedig az önkormányzatnak kell a Kft-t megtámogatni, hogy ezek a vállalások ugye teljesülhessenek. Ennek vonatkozásában és ehhez kapcsolódóan tartózkodtunk a likvid hitelnek a felvételével is. Ugye köztudott, hogy tavaly évelején anulálta gyakorlatilag a polgári kormány teljes egészében a Ajkaváros adósságát. A tavalyi év folyamán nem volt a városnak likvid hitele, és most a társasági adópályázatok kapcsán, amelyek a sportfejlesztéseket érinti a városnak, újra szüksége van likvid hitelre. Ennek a mértékét tartjuk egy kicsit aggályosnak, itt 400 millió forint felvételéről van szó, és elmondtam a napjelen kapcsán, hogy nem a likvid hitel felvételével van elsősorban problémánk, hanem a mértékkel, ami azt jelenti, hogy ha hozzáadjuk ezt a 300 millió forintot, akkor lassan megint 1 milliárd forint felé közelít az a pénzösszeg, aminek a városnak gondot fog okozni időzőjelbe téve, és oda kell figyelni ennek a visszafizetésére. Úgy gondoljuk, hogy kicsit kellőbb áttekintéssel, odafigyeléssel ezeknek a pénzeknek az elosztásával és felvételével meg lehetne oldani, megelőzni az olyan napokat, amikor ugye fejtörést okoz, hogy hogyan fogunk ebből kilábalni. Hozzáteszem természetesen, de mivel ezzel kezdtem, hogy egyetértünk azzal, hogy némi nemű likvid hitel felvételre szükséges, hogy ezek a pályázatok, a stadionépítés, nem is a stadionépítés, mert ezről szó használt, ugye, mert nem építünk stadiont, hanem kézlabda munkacsarnoknak az építése lesz folyamatban, a bányászpályának a felújítása, akkor a kézlabda csarnoknak, a most meglévő kézlabda csarnoknak a felújításához szükséges ugye pályázati előleg, nem beszélve a strandról. Ezek viszont olyan összegek, amit az önkormányzat ugye nem tud más forrásból előtt
teremteni, ehhez mindenképpen szükséges egy hitelforrás, aminek a folyamatát el kell indítani ahhoz, hogy az építkezések elkezdődhessenek, vagy lásd a strand esetében folytatódhassanak. Tehát ezzel teljesen együtt tudunk érteni, a mértéket látjuk egy kicsit eltúlzottnak. Megvásárolja az önkormányzat a jelenleg Tósok-Bérindi közösség által használt ingatlant. Mit szól ehhez? Hát igazából nem vettem részt egyetlen egy megbeszélésen ezzel kapcsolatosan, csak másodlagos információim vannak. Ugye gyakorlatilag itt arról van szó, hogy az összel, amit ugye Tósok-Bérind a 9 millió forintot ugye elnyert az önkormányzat által szervezett program keretében, ezt a pénzt most az önkormányzat valószínűsíthetően, ugye, mert erre nincs információm, az egyesület beleegyezésével megvásárolnak az önkormányzattal közösen egy közösségi házat 17 millió forintért, ami gyakorlatilag ugye az önkormányzat tulajdonában lesz, és az önkormányzat fogja működtetni és fenntartani. Ezért cserébe gyakorlatilag a különböző Tósokon meglévő szervezetek használhatják az ingatlan, tehát gyakorlatilag irodáik helységük lesz a jövőben. Amivel megint úgy gondolom, hogy egyet lehet érteni, tehát kell az, hogy közösségi helységek alakuljanak ki a különböző városrészekben, de én úgy gondolom, hogy talán egy kicsit, ha szélesebb körben sikerült volna az egyesülettel tárgyalni, akkor lehetett volna más megoldás is. Én olyat is hallottam, hogy Tósokon van egy régi típusú tájház jellegű épület, amit szeretett volna megvásárolni az egyesület és azt felújítani. Ez én úgy gondolom, hogy üdvözlendő lett volna abból a szempontból is, hogy egy olyan értéket mentettek volna meg Tósokon, ami kívánatos lenne a mai napig is, és remélem, hogy előbb-utóbb sor fog kerülni, de hát biztos, hogy van nyomós oka, amiért ezt a lehetőséget választották. Az önkormányzat áttelepíti a jelenlegi iparcikk, illetve termelői piacot az ipari parkba, erről is tárgyalt a mai ülésen a testület. Igen, végre elünk került a mostani piacnak a kérdése. Hosszú vajudás után és hosszú nyüglődés után úgy gondolom, hogy itt volt az ideje, hogy ezzel foglalkozzunk. Nagyon nagy volt a környező lakóknak a nyomása azzal kapcsolatosan, hogy az iparcikk piacra valamit kezdeni kell. Olyan mértékű, tarthatatlan állapotok és folyamatok indultak el az iparcikk kapcsán, amit már nem lehetett tolerálni, sem az ott lakók és sem az önkormányzat. Többször jeleztük képviselők is, és főleg Fülöp képviselőtársam, aki a közvetnek a képviselője, hogy milyen állapotok vannak. Én úgy gondolom, hogy talán az önkormányzat kellő fellépéssel és esetlegesen a Poluscoping tulajdonos elébe mehetett volna ezeknek a problémáknak, hogy ez szinten lehessen tartani vagy megszüntetni. Most az a döntés született, hogy az iparcikk piacot kiköltöztetjük a városon kívülre a Tesco mellé szinte. Annak a földterületeknek a rendezése is a mai testületülésen sorra került, tehát igazából elhárult az akadálya, hogy létesüljön egy új iparcikk piac és egy termelői piac. És itt megállnék egy pillanatra, mert ugye a mi olvasatunkban először arról volt szó, és arra gondoltunk, hogy itt csak az iparcikk piacnak a megújítására és a kiköltöztetéséről lesz szó, de most belekerült ebbe a rendeletbe a termelői piac is. Nem zárkozunk el az elől, hogy legyen egy termelői piac még plusz Ajkán, ugye mert ebben a pillanatban, hogyha ez meg fog valósulni, akkor három is lehet a városban, tehát úgy gondolom, hogy maradna egy a városcsarnokban, van a kis piacon, és lenne egy termelői piacként a Tesco mellett is, de félő az, hogy itt a termelői piacnak a felszámolása a belvárosban, ez magával hozza azt, hogy a Poluscopnak az ott működő üzlete is esetlegesen visszafejlesztésre kerül, és hiányozni fog, hogyha esetlegesen már nem fogják tudni fenntartani és működtetni a termelői piacot itt az Ajka belvárosában a most meglévő helyen, hogy visszafejlődik olyan szinte, hogy gyakorlatilag meg fog szűnni, és a belvárosban élőknek el kell menni, tehát más lehetőség ugye nem fog adódni, ki kell menni a Tescohoz, és ott bevásárolni esetleg virágot, zöldséget, és a többi. Én úgy gondolom, hogy talán szerencsésebb lett volna, hogyha a termelői piac kapcsán összeül az önkormányzat és az önkormányzat vezetése és a Poluscop vezetése is valamiféle olyan koncepciót dolgoznak ki, hogy a belvárosban legyen egy olyan piac, mint más városokban is. Nem mondom azt, hogy olyan piacot kell működtetni és elindítani, mint akár Budapesten a Fény utcai piac vagy más, de egy hasonlóra mindenképpen igénye lenne a városnak, hogy normális és mennyiségű és minőségű húsokat és zöldségek között és között válogathassanak.
ezt egy kicsit félőnek tartjuk, hogy ez gyakorlatilag meg fog szűnni. Nem tudom, hogy ezt a város lakossága hogyan fogja átvészelni vagy érzékelni. Én úgy gondolom, hogy talán bízhatunk abban, hogy a Póluszkóp átvészeli ezt az időszakot, és szükségét látja annak, hogy a vásárcsarnokban a termelői piacot tovább működtesse, a jelenlegi minőségi színvonal fölé menve, mert ennek csak így van értelme, és akkor, hogyha megmarad a belvárosban a piac, amellett természetesen úgy gondolom működtethető egy termelői piacként a Tesco mellett az iparcikkel együtt. Az önkormányzat kiemelt figyelmet fordít a sport támogatására. Ez is kiderült a mai napi rendből. Igen, folytatjuk azokat a sportberuházási támogatásokat, amik mentek eddig is. Az egyesületek élnek a TAO támogatási lehetőséggel, és ugye most már látja mindenki, hogy Ajkán elkezdődött a uszodával. Az uszoda két lépcsőben valósulna meg, az ajkai fedett uszoda. Az egyik a Cápa Vízilabda Klubnak a második fokozatú támogatása volt. Ha elnyerik a TAO támogatást, akkor az önrészt a város biztosítja, mindenki látja, szeptemberre valószínű elkészül az új fedett uszoda. Ez az egyik. A másik két csarnoképítés is, illetve felújítás is történik. Az egyik közel 30 éves a Városi Sportcsarnok. A Városi Sportcsarnoknak a teljes felújítását a Trampolin Sportegyesület szervezi, ugyanúgy támogatást, TAO támogatási formában. Ha elnyerik, itt is az önrészt biztosítja a város. És egy további csarnokbővülés is lesz a volt bányászpálya területén, ami ma már önkormányzati tulajdon. A Trampolin Sport Egyesület szintén TAO pályázat keretében egy kézilabda csarnokot építene, 320 néző befogadására alkalmas új csarnokot. Itt is az önrészt biztosítjuk, ha elnyerik a támogatást. Tehát ilyen nagyobb épületekben ez a három beruházási támogatás menne. Akkor további támogatási igényt adott be az FC Ajka. Az FC Ajka TAO program keretében egy kispályás műfűpálya mobillelátóval, világítással a volt bányászpálya területén a valamikori centerpályának a világítása történik meg, és utánpótlás fejlesztésre is egy olyan 40 milliós TAO támogatást adnak be. Tehát mindezeknek a pályázatoknak az önrészét mi biztosítanánk, és ugye hát ismerni kell ezekbe a pályázatokban, hogy ilyenkor a Magyar Állam javára jelzálogot jegyeznek be, átadják a létesítményt az önkormányzatnak, mi 15 évig vállaljuk, hogy működik. Tehát magyarul, ha ezek a célok megvalósulnak, ugye még nem beszéltem a jégkorongról, ugye ma már egyre több ember szeret korcsolyázni, jégkorongozni, és ma már látjuk, hogy a klímaváltozás miatt az Ajkai tó nagyon ritkán fagy be, nem évenként, hanem több éven keresztül ugye nem lehet korcsolyázni, ezért szintén megalakult egy ajkai óriások jégkorong szakosztályunk, és a Sport Kft. Szintén beadott egy pályázati igényt. Egy kezdetben egy 20 milliós mobil jégcsarnok épülne, és a jövő évtől pedig egy végleges szilárd jégcsarnokban is gondolkodunk. Tehát ezt is támogatjuk ugyanolyan konstrukcióban önrészsel, mint az előzőeket. A korábbi gyakorlattal ellentétben már területeket vásárol, illetve ingatlanokat is vásárol az önkormányzat. Hát igen, ugye felrótták az elmúlt időszakban, hogy területeket adunk el, most meg területeket vásárolunk. Tehát ha valamelyik területet nem tudjuk hasznosítani, akkor területet kell eladni. Egyébként van egy területértékesítés, a mai napon is szóba került, az egyik ajkai vállalkozás, amelyik a belvárosban üzemel, az ipari park területén egy opciós vételi joggal területet szeretne vásárolni, a létszámát bővíteni, tehát most is adtunk is el egy területet, és vásárolunk is. Hát a területvásárlások gyakorlatilag most az új termelő és iparcikkpiacnak a kialakításának a területét jelenteni. Gyakorlatilag a Payer mögötti területen a második körforgalomtól visszafelé, ott vásároltunk 3-4 területet magánszemélyektől. Ezen a területen lesz a Payer mögötti területen a termelő és az iparcikkpiacnak a kialakítása. Tehát ezeket a területeket megvásároltuk, ugye a szerződéseket megkötöttük, a közművek rendelkezésre állnak, és pályázat keretében szeretnénk létrehozni ezt a termelő és iparcikkpiacot. Magyarul az önkormányzat biztosítaná haza a területet, és a pályázó pedig csinálna a beruházási tervet, a beruházást, az üzemeltetést, tehát övé lenne a beruházás és minden haszon, ami ezzel jár. Tehát mi adnánk a területet közművekkel együtt, ő pedig megvalósítaná a beruházást, és az iparcikk és a termelői piac végleges formáját majd ott nyerné el.
Ez azt jelenti, hogy a városközpontból teljesen kikerülne a piac? Hát ugye jelenleg a városközpontban van már itt elhangzott előttem a hozzászólók, nincs megelégedve senki az itteni piac, az itteni piaci körülményekkel, de a legnagyobb gond, hogy az ottani lakosság, a piac körüli lakosság nincs megelégedve a piaci viszonyokkal. Itt éppen elmondta előttem az ellenzék egyik képviselője, nekünk lépni kell erre valamit, és az új település rendezési tervben a települési eszközök módosításával is foglalkoztunk. Ezen a területen, ahol a jelenlegi piac van, ilyen közösségi terek, játszóterek, parkírozás, zöldövezet, tehát más funkciót is szán a város ennek. Hangsúlyt fektet az önkormányzat még a közösségekre is a városban, ezért megvásárolta a Tolsok-Berindi közösség számára a jelenleg közösségi házként használt ingatlant. Ugye ez folytatása az eddigi közösségi és civil támogatásoknak, amit a város ebbe az irányban folytat. Az a célunk, hogy minden város részben, kertvárosi részben valamilyen közösségi, művelődési és civil szervezetek számára biztos helyiségeket biztosítsunk. Tehát ahol művelődési házok vannak, ott azok a közösségi térnek a helyszínei, ugye Padrakuton művelődési ház van, Ajkarendeken művelődési ház van, Bakonygyepesen művelődési ház van. Létrehoztuk Ajkacsingerben a Csingervölgyi Egyesület használatában lévő közösségi házat, nemrégen a 100 lépcsős végében lévő italboltot megvásároltuk és átalakítottuk a Babucsa közösségi házzá, és ugye Tolsok-Beréndi terül, Bódén ugyancsak megcsináltuk a közösségi házat, ugye Tolsok-Berénden is volt egy ilyen igény, és Tolsok-Berénden eddig a Tolsok-Beréndi Egyesület, valamint a Nyugdíjas Klub, valamint más civil szervezetek igénye volt, és erre a célra béreltünk egy területet, a valamikori termelőszövetkezet irodaháza és étkezéjét, 443 négyzetméter, ebből a földszinti részt béreltük a hozzátartozó udvarral, és most a feltételek úgy jöttek össze, hogy megvásárolta ezt az önkormányzat. A vásárlás után ennek a kezelője a Nagy László Városi Művelődési Központ lesz, ugyanúgy, ahogy a többi civil házé, és használatba adjuk majd a tósokiaknak, az egyesületnek, a nyugdíjas klubnak, a civileknek. Hát volt ilyen kisebb vita, ugye az udvar közös használatú, de megfelelő és méltó helyére kerül majd a Tolsok-Berénti civil közösség is. Három új rendeletet alkotott a testület a mai ülésen. A lakóépületek és középületek felújításának, energiatakarékos korszerűsítésének támogatásáról, valamint a közterületek használatáról, illetve a közösségi együttélés alapvető szabályairól, valamint ezek elmulasztásáról és megszegéséről, illetve jogkövetkezményeiről. Miről szól ez az utolsó rendelet? Hát a három rendelet közül talán a közösségi együttélés szabályának a betartása, illetve be nem tartása, azoknak a szankcionálása a legérdekesebb. Tudni kell, hogy 2012-ben a szabálysértési törvényt módosította a kormány, gyakorlatilag addig szabálysértést, önkormányzati rendelet is megállapíthatott, törvény és önkormányzati rendelet is, 2012-től nem. Tehát gyakorlatilag az önkormányzatok ebben a területben, ezen a részen hátrányos helyzetben kerültek, de lehetőséget adott a törvény arra, hogy a közösségi együttélés szabályait a közigazgatási területünkön szabályozhatjuk. Most elkészült ez az anyag, gyakorlatilag azok a tényállások, amelyek régen bent voltak a városra vonatkozó szabálysértési anyagban, azok kerültek megfogalmazásra, és jelenleg ezt az önkormányzat ellenőrzi, hivatalból is eljárhat, bejelentés útján is, és az eljárást a jegyző hatáskörébe utalja első fokon, második fokon pedig a képviselőtestülethez kerül. Gyakorlatilag, ha valaki ezeket a közösségi szabályokat megszegi, hát ugye ezek lehetnek az állattartás, a szeszes italfogyasztással, az árusítással, a közterülete használatával. Tehát különböző tényállások, amelyek régenben voltak a helyi szabálysértési rendeletünkben, ezek átkerültek ide, és az eljáró hatóság pedig mi lettünk. Ugye szankcionálása pedig úgy van, hogy 200 000 forintig lehet közigazgatási bírságot kiszabni, ha valaki a helyszínen elismeri, akkor 50 000 forintig lehet helyszíni bírságot kiszabni. Tehát ennek az a célja, hogy Ajkán az itt lakók, a közösségi élet, az együttélés alapvető szabályait betartsák, és ha valaki ezeket nem tartja be, akkor ezeket szankcionálni is lehet.
Most itt tervezzük azt, hogy a jövő évtől, illetve a második fél évtől a közterületfelügyeletet megerősítjük, mert ugye ezt hivatalból is lehet észlelni, de azért ellenőrizni is kell, mert a közterület rendjének az a területen az épített környezetnek a védelme nem csak a itt lakóknak, hanem az önkormányzatnak is feladata, és ez a közterület megerősítésével jár majd. Ugye ez a része, de hát a részletes szabályokat majd megismerik, mert ugye széles skálája van ennek a közösségi együttél szabályai megszegésének, a tényállásai számos lehet, ami az életből és az együtt élésből fakad. A másik a lakóépületek energiatakarékos felújítása. Gyakorlatilag erre az 2008-tól legalább 4 rendeletünk és módosítás volt. Most egységes szerkezetbe foglaltuk, hogy eddig ugye a felújítás gyakorlatilag a támogatása százalékos formában történt. Most már sok mindenre adunk, a városképre, a gazdaságosságra, és a közösségekkel megbeszélve a mindenkori gazdasági bizottság alakítja ezeket a szabályokat. Azt gondoljuk, hogy ami most megy, erre építve fogunk tovább lépni, hiszen mindenki látja, hogy az elmúlt időszakban a 7000 lakásból több mint 5000 megújult, szeretnénk, ha ezt tovább tudnánk folytatni. És nagyon fontos, hogy ma már a lakóépületeknek a felújítása, a pályázatok, a végrehajtás nagyon jó mederbe megy, hiszen az elmúlt évben mindegy 2006 lakás pályázott erre a lakásfelújítási programra. A nagyobb gond most ma azt jelenti, hogy sajnos, ha valaki Ajkára jön, nem is a lakások miatt, hanem a középületeknek az állaga miatt emelnek szót, és mi is szeretnénk, hogyha a középületek is kiemelten városképi szempontból nagyobb odafigyelést kapnának, és a pályázatba ezeket is szeretnénk minél jobban bevonni. Hát a harmadik a közterületről szóló rendelet, a jogszabályok, és ahogy az élet változott, a lakossági bejelentések alapján azt is módosítottuk.